Nagy szeretettel üdvözlöm mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Most virágzik a bodza, lépten nyomon találkozhatunk vele, ezért ezen a hétvégén egy bodzás édességgel kedveskedünk nektek. Összeválogattunk néhány szép bodzát, ügyelve arra, hogy olyanok legyenek, amiket nem leptek el azok a fekete rovarok, majd egyenként alaposan lemostuk és lecsepegtettük. Beleöntünk 6 deciliter tejet egy edénybe, és a szépen átnézett, megmosott bodzafejeket belenyomkodjuk. 5-öt, 6-ot, 7-et, amennyi belefér. Ezt követően teszünk rá egy folpakkot, és legalább 3 órán át hagyjuk, hogy ázzon benne a bodza. Sárga színt nem fog kapni a tej, hiába sárga a virágpor, de az a mosáskor lejött róla, tehát színt nem, ízt és aromát viszont fog adni a tejnek. Miközben előkészítjük ennek az édességnek az alapját, egy kis mézes kekszet durvára törünk és elhelyezünk a tálakban, amiben majd aztán később a puding kerülni fog. Ez az édesség ugyanis olyan lesz, mint a puding, csak éppen nem pudingporból készül, ráadásul egy kis bodzás aromát és illatot fogunk adni hozzá. Ezután meglocsolgatjuk egy kis tejjel, épp csak hogy tehát be is fogtuk a tejnek így a száját, nem áztatjuk el, csak megcsöpögtetjük vele. A kekszünk ugyanis könnyű, és nem szeretnénk, hogy feljöjjön a puding tetejére, azt szeretnénk, ha az alján maradna. Közben eltelt a 3 óra, amíg a bodzafejek áztak a tejben, úgyhogy most kiszedegetjük belőle, lecsöpögtetjük és kiszedjük. A tejet pedig átszűrjük, hát a biztonság kedvéért nehogy valami picurka virág maradjon benne. Mutatjuk tehát a hozzávalókat, itt van ugye a bodzás tejünk, fog még kelleni hozzá cukor, liszt és 2 tojássárgája, és egy kis tej arra az esetre, hogyha túl sűrű lenne a pudingunk, akkor tudjunk korrigálni. És mindenképpen valami ilyesmi eszközt vegyünk elő, mert ezt folyamatosan kell majd keverni. Az edénybe belerakunk olyan 2,5 kanál lisztet, az édesítés mindenkinek ízlés szerint, a mi esetünkben 3 evőkanál cukor vált be, nem púpos, inkább csapott evőkanál, és ha beindítottuk a lángot, azonnal elkezdünk hozzáadni először csak egy kevés tejet, és elkeverjük csomómentesen. És ezt a sűrű masszát addig keverjük, amíg biztosak nem leszünk benne, hogy teljesen homogén, csomómentes. Majd ezután szép lassan és fokozatosan adagolhatjuk hozzá a többi tejet. Alatta a láng legyen közepes. Fontos, hogy végig folyamatosan keverjük, nem kell túl gyorsan, de a lényeg, hogy folyamatosan mozgásban legyen. Ne hagyjuk egy fél percre sem magára, más nehézség nincs is benne. Amikor érezzük, hogy sűrűsödik, akkor már egy picit intenzívebben keverjük, és a láng, hát a közepesnél legyen inkább kisebb. Ugye cukor van benne, forró tej, de hogy leégjen. Sőt, ha érzitek, hogy kezd már elég sűrű lenni, mint ahogy láttátok is nálunk, hogy már rajta maradt a kanálon, akkor inkább vegyétek le takarékra azt a lángot. Ilyenkor kerül bele a 2 tojássárgája, amit igyekezzünk majd gyorsan elkeverni. A színt tehát igazából ez adja meg. Mint látható, kezdjük elérni a kívánt sűrűséget. És a legvégén, amit még eddig nem mutattunk, mert a hűtőben volt, teszünk bele néhány kocka teavajat, egy olyan kb. 2 dekagram teavajat. Ebben a fázisban lángügyileg már teljesen takarékon vagyunk. Megvárjuk, amíg feloldódik benne a vaj. Látjátok? Elkészült a krém.
de megmutatjuk kanállal is, tehát ilyennek kell lennie. És azért is volt jó ötlet a tálakat a kekszekkel már előkészíteni, mert ha most fél percre magára hagynánk és elkezdenénk azokkal foglalatoskodni, akkor így megbőrösödne. Ez a puding, azt pedig nem szeretnénk. A tojásoktól szép sárga lett, a vajtól pedig ilyen szép fényes. Mehet is be a tálakba, a tejben ázó kekszek tetejére. Nem használunk a tálaláshoz merőkanalat, nem akarjuk, hogy még arra is ragadjon, hiszen minden cseppje kincs. Javaslom, hogy próbáljátok ki, addig, amíg még van bodza, nagyon finom. Ha tetszett a videónk, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot, a feliratkozás gomb pedig azért hasznos, mert akkor a többi tartalmainkról sem fogtok lemaradni. Búcsúzunk tőletek, és ne felejtsétek, ketten főzni jó, sziasztok!